Sziasztok, ez a Tipmix jeges terjedelem. Nagyon bízom benne, hogy most már sokkal kevesebbeteknek okoz meglepetést egyáltalán a műsor címe, meg a témája, az meg végképp, hogy itt van velünk a stúdióban Odnoga Lotti és Galuska, akivel ezúttal a női jégkorongtorna, az olimpiai női jégkorongtorna A csoportjának az eseményeit fogjuk megpróbálni felvezetni nektek. Az előző adásukban már azért felvázoltuk azt, hogy milyen rendszerben fog zajlani ez a torna, és azt is, hogy azért az erőviszonyok alapján még itt ebben a csoportban is van némi szegregáció, fogalmazunk ki, hiszen az észak-amerikai csapatok erőteljesen kilógnak azért ebből a mezőnyből, viszont ugye itt vannak a finnek, a csehek és a svájciak is ebben a csoportban, és az előző adásunk végén már azt is említettük, hogy azért ők elég közel állnak egymáshoz. Ők lesznek azok, akik majd akkor azért harcolnak Isten igazából, hogy minél közelebb legyenek a két észak-amerikai csapathoz. Igen, valószínűleg. Ha valamelyik csapat aranyéremért játszana, az nagyon nagy meglepetés lenne, jó értelemben. Legalább ugye nem csak Amerika-Kanada lenne a női jégkorongban az aranyéremért, hanem más csapatok is, de én úgy gondolom, hogy valószínűleg ez a 4-es a bronzéremért fog játszani. Hogyha egy első ránézésre ezt a 3-ast említjük, akkor van közülük olyan, akit egy picit mondjuk a többiek felé helyeznél? Hát ugye a csehek és a finneket mondjuk egy kicsivel a svájciak fölé raknám, ott ugye több a PVHL-es játékos, az amerikai játékos is. Úgy gondolom, hogy csatárszinten a finneknek vannak nagyon jó játékosaik, akik azért gólerősek. A csehek elég jó kerettel jönnek megint az olimpiára. Úgy gondolom, hogy a kapusok a cseheknél azért kicsit erősebbek, a finneknél úgy gondolom, hogy egy kapusuk van, hogyha ő végigbírja a tornát, akkor jól fognak szerepelni. De az a finn-cseh, ők elég egy szinten vannak az elmúlt 3-4 évben. Lotti már is említette ugye az amerikai profiligát, ami nemrég szerveződött újjá, de tényleg úgy néz ki, hogy ez egy nagyon masszív és jól működő liga, és próbálja úgy felvezetni mindenki a Nemzetközi Szövetség, az Olimpiai Bizottság részéről, hogy azért ez ugye még inkább összehozta a női mezőnyt, és hogy még szorosabb lehet majd itt a torna ennek is köszönhetően. Ebből ti tapasztaltatok már eddig bármit? Hát az új amerikai profiliga egyébként szerintem kifelé nagyon jól kezdte. Tehát az, amikor minden héten kétszer kirakták azt, hogy új a fantasztikus nézőcsúcs, és jó, oké, de 3 hete megy az egész liga, de azt látom, hogy egyre nehezebb bekerülni, egyre jobb játékosnak kell lenni ahhoz, hogy bekerülj oda, és legyőzni azt, hogy nem amerikai vagy kanadai útleveled van, hanem Európából érkeztél, egyre nagyobb a szórás, és tényleg egyre komolyabban veszik, egyre több csapat lesz. Mi az álom? Hát ugye az álom persze. Óriási lenne 15 000 néző előtt Amerikában játszani, és tényleg a legprofibb játékosokkal, vagy esetleg ellenük. Ugye Gasparics Fanninak ez megadatott, és tudott abban a ligában játszani. És igen, egyre nehezebb bekerülni, de hála Istennek ugye bővítik a csapatokat, úgyhogy azért új lehetőségek is vannak, és európaiként persze először, hogyha van 2 egyszintű játékos, akkor az amerikai-kanadait fogják vinni, mert ugye fejleszteni akarják a saját játékosaikat is, de szerintem azért a top játékosok Európából azért jól szerepelnek ezen a szinten is, és azért megmutatják, hogy például a csehek, a finnek, svédek azért első-második sorosként tudnak játszani abban a ligában is. Igen, hát ugye az rögtön nagy áttörés, hogy még mindig fiatal ligáról beszélünk, de azon már túl vagyunk, hogy megvan az első európai 1/1-es választotjuk. Én középiskolában játszottam vele 1 évet. Elég tehetséges játékos, és nagyon pontos lövése van szerintem. A 60%-át a lövéseinek ő belövi, és elég nagy darab fizikai játékos, úgyhogy én nem csodálkoztam, hogy elsőként kiválasztották. Egyetemen is majdnem minden rekordot megdöntött, úgyhogy és most is azért már azt hiszem 6-7 gólja van ebben a szezonban is, úgyhogy elég jól játszik ő is. Azt a felszívó erőt viszont nem tudom, hogy mennyire korai még valóban reálisnak látni, amit ugye ezek a bizonyos beharangozók megemlítenek itt a Nemzetközi Szövetség részéről is, ennek a ligának a segítségével kapcsolatban, hogy ez mennyire segít valóban itt az európai nemzeteknek feljebb, közelebb kerülni az amerikaiakhoz, kanadaiakhoz? Hát ugye ez a liga, ugye, amint mondtad, hogy kívülről nagyon szép és jó, de például
így a svéd ligából is ugye átviszik a top játékosokat, vagy hogy most mindenkinek az a célja, hogy abba a ligába kerüljön bele, úgyhogy így a ligák között szerintem, hogyha valami együttműködést találnának, például akik nem kerülnek be abban a ligában, akkor addig tudnak játszani a svédben vagy a svájciban, ameddig például behívják őket vissza az amerikaiba. És akkor egy kicsit kiegyensúlyozottabb lesz, mert most ugye a svéd liga is nem nagyon tudja, hogy mit akar az amerikai, ugye annyi kommunikáció nincs köztük, úgyhogy így kicsit olyan, mint hogy az a PVHL azt csinálna, amit ők akarnak, és akkor mindenki hozzájuk igazodjon. Igen, meg azért még pici is. NHL-nél is Igen. hosszú ideig így Igen. volt, aztán ott sikerült megkötni azokat a szerződéseket, de hát ahhoz nyilván egyébként az amerikai ligának is ennél sokkal erősebbnek kell lennie, és az európai szövetségeknek is ki kell, és a ligáknak állni saját magukért, de van egy létező recept, ami azért már sikerült megoldani. Igen. De hát nyilván egy frissen induló liga, amelyik most nagyon kirakatban van, az mindenkinek cél, mert ha csak a tavalyi U18-as válogatottban játszó lányokra gondolok, akárkitől megkérdeztük, hogy mi a cél, akkor azt mondta, hogy amerikai egyetem és az amerikai profiliga, és nincs alatta. Igen. Igazából úgy gondolom, hogy azért ugye persze az a liga nagyon szép és jó, és igazából mindent megadnak, amit kérsz, nagyon profi minden körülöttük a csapat körül, hogyha az a játékos vagy. Persze, hogyha már azon a szinten vagy, hogy 8. hátvéd, vagy csak edzésekre jársz, azért egy kicsit nehezebb megoldani, főleg európaiként, mert ugye a fizetésed nem annyi, nem tudsz dolgozni mellette, amit lehet kéne, hogyha egy New Yorkba szeretnél egy szobás lakást bérelni, vagy Torontóban, azért az nem egy olcsó mulatság, úgyhogy európaiként kicsit nehezebb megoldani a lakást, vagy a élhetési lehetőségeket is, de hogyha benne vagy a csapatban, vagy rendszeresen játszol, akkor jól tudsz élni ott is, és azért megadnak mindent hozzá. Igen, hát mondjuk az is nagy segítség, hogyha mondjuk a csapatod egy plázában játszik. Mert ott van a jégfelülete, és hát az, hogy tényleg kiemelkedőt nyújtani, nem amerikaiként, arról pont Gaspar is tud beszélni, aki hiába lövi a gólokat az All-Star gálán, végül azért csak nem ő kapja meg a meccs legjobbja címet. Van ilyen, majd utólag megadjuk neki. Igen. Nekünk ő volt az All-Star. Igen. Az nem is lehet kérdés. Igen, de ugye azért a svéd liga is vagy a svájci is most már. A svájci ligában is azt hiszem most döntötték meg a rekordot, valami 4500 nézőszám, úgyhogy ott is fejlesztenek folyamatosan, és elég profi körülmények vannak mind a két országban, és szerintem azért az is egy jó cél a itthoni lányoknak is, hogy olyan környezetbe bekerüljenek, ahol tényleg azért mindenki profin viselkedik, szervezett edzések, skill edzések, száraz edzések vannak, és igazából mindent megadnak, majdnem mindent megadnak, mint hogy az amerikai ligához képest. Nyilván csehekkel, finnekkel mondjuk találkoztatok is, azért van ilyen szempontból is személyes tapasztalatod, meg a finneknél mondjuk több ismerősöd is akad, aki ott lesz majd az olimpián. Igen, két csapattársam is ott van a finneknél. Egyikük például a hátvéd párom pont. Ő egy jó játékos, nagyon megbízható, és mindig tudja, hogy mit kell csinálni. Úgyhogy mind a ketten már nagyon várták, hogy odaérjenek az olimpiai faluba. Ilyen szempontból egyébként miket tartasz mondjuk erősebbnek? Nyilván a finnek adják magukat olyan szempontból is, hogy azért már az is meglepetés volt, hogyha itt az U18-as VB szóba került. Ugye nem fordult még elő az, hogy A csoportból bármilyen korcsoportban, bármelyik nemben kiesett volna a finn válogatott, ezt most ugye a miénk tudták kiarcolni velük szemben, de azért ezzel együtt is azt nem állíthatnánk, hogy azért olyan nagyon zuhanó repülésben lenne a finn válogatott. Nem mondanám, hogy zuhanó repülésben van, de például a csapattársaim is mondták, hogy azért annyit nem raknak bele a szövetség szempontjából, mint amennyire szükségük lenne. Persze megadják a minimum követeléseket, vagy amiket szeretnének, de nincs akkora fejlesztés, mint például akár itt nálunk is azért lehet látni, hogy... Hát nincs egy Kaposi Dávid. Így van. Azért a médiásunk is elég jó. A-csoportos minőségű, de például itt is azért az U18-asunk óriásit fejlődött, mi is nagyon sokat fejlődtünk, és most már ott vagyunk, hogy a csoport szinten igazából szerintem azért azt mondhatjuk, hogy egy A-csoportos divízió egy teteje csapat vagyunk. Ebből a hármasból
csapat, a finn, cseh, svájci, melyik lehet az, aki legközelebb kerülhet az, hogy itt bármilyen szinten meccsbe lehessen az észak-amerikaiakkal? Én szerintem a csehek elég jó meccset fognak játszani velük. Az ugye kérdés, hogy az alapszakaszt mennyire fogják komolyan venni, mondjuk egy olimpiát azért remélem komolyan vesznek, de azt hiszem, az a világbajnokságokon is azért elég szorosabb meccseket játszottak, és nem az volt, hogy 10 alatt próbálják tartani őket. Ilyen szempontból nyilván, aki az előző adásunkat már látta, vagy tisztában van egyébként is ugye a lebonyolítása. Ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy itt ezeknek a csapatoknak a csoportkör valóban hogy fog kinézni, és milyen motivációval lépnek égre, és az az, amit mondjuk nehéz is mondjuk belehelyezkedni az ő szituációjukba, hogy miképpen vágnak neki majd ezeknek a mérkőzéseknek, mert igazából tényleg az a kérdés majd csak, hogy ők milyen sorrendben találkoznak mondjuk majd a másik csoportból érkező csapatokkal, illetve ki az, aki csoporton belül játszik majd a kieséses szakaszban is. Igen, azt hiszem az egyik világbajnokságon volt, hogy a svájci csapattársammal beszélgettem, és hogy ők mondták, hogy igazából nekik jobb lenne, hogyha elvesztenék az utolsó alapszakaszos mérkőzést, mert akkor egy gyengébb csapattal fognak összekerülni. Úgyhogy így mentek bele a mérkőzésbe, és elveszítették azt a mérkőzést, és így tovább jutottak a 4-esbe könnyebben. De hogy igazából ott tényleg arról van szó, hogy ki ellen fognak játszani, mert benne vannak a rájátszásba. Azért így nagyon nehéz lett neki állni egy tornának. És ez a fő problémánk ugye ezzel a rendszerrel mellett, amit beszéltünk ugye itt a másik csoport kapcsán, hogy el is veszi a lehetőséget attól, hogy a kisebbek találkozzanak mondjuk a legnagyobbakkal, és valódi tapasztalatot szerezzenek a legmagasabb szintről. Igen, azért ez nagyon nehéz, hogy az A csoportban szereplőknek ez a csoportkör ez olyan, mintha teher lenne. Tehát, hogy akármit csinálsz, azt fordíthatod arra esetleg, hogy jól elbulizod az elejét, az első 2-3 napot én már hallottam ilyen történetet, biztos nem igaz. De tehát hogy fókuszálsz az elején? Mit csinálsz? Úgyis ott vagy, és akkor utána eljön az a fázis, amikorra formát kell időzítened. És nyilván azért ezeknek a csapatoknak sem újdonság, hogy mekkora a különbség mondjuk köztük és a kanadai meg az amerikai válogatott között. Ezt nem tudom, milyen módon lesz szerinted leginkább érzékeltetni, vagy hogyan fogalmaznád meg, hogy ezt le kéne írni valahogy? Szerintem amúgy a csehek, finnek és svájciak úgy fognak kimenni, hogy most lesz az, hogy megverjük ezt a csapatokat. Jó, hát máshogy nem megy. Így kell kimenni, máshogy nagyon nem lehet. És ugye az amerikai-kanadai rivalizálás, akkor ott azt a meccset biztosan komolyan veszik, mert hát ugye az országoknak a büszkesége igazából ezen múlik, és egyik se szeret kikapni a másiktól, úgyhogy az a meccs biztos komolyan fog sikerülni, és azért úgy gondolom, hogy esélyük van a cseheknek is, meg a finneknek is, meg a svájciaknak is megszorongatni a top csapatokat, és remélem azért meg is próbálják ezt már az alapszakaszban is. Egyébként, hogyha meg kéne fogalmazni azt, hogy mekkora a különbség mondjuk tényleg a két észak-amerikai csapat és az európaiak között, akkor mit mondanátok erre? Mert nyilván az nagyon adja magát, arról beszéltünk ugye, hogy aranyérmet csak ez a két válogatott szerzett eddig az olimpiákon, egyszer fordult elő, hogy ne ők játszották volna egymással a döntőt, de ez nyilván ezek történelmi távlatok, azért láttuk egy picit változást ebből a szempontból az utóbbi években. Hát akkor lehet, hogy már nem 2 liga a különbség, csak egy. Tehát akár. Én nem akarok senkit lebeszélni arról, hogy nézzen olyan női jégkorong meccset, ahol nem játszik az amerikai vagy a kanadai válogatott, mert azok biztos nagyon szorosak lesznek és közel lesznek egymáshoz. Szerintem brutális a különbség. Tehát az tényleg vannak olyan labdarúgó bajnokságok, ami 2 csapatból áll, és az összes többi azért küzd, hogy ki a harmadik. Így nagyjából ezt látom én is, hogy reális célt megfogalmazni egy válogatott, egy női jégkorongtornán, amelyik nem az amerikai vagy a kanadai, az lehet, hogy játszunk minél szorosabbat velük, és szerezzük meg a bronzérmet. És az ennél több cél megfogalmazása az már tényleg az, hogy jó, álmodozzál még nyugodtan. Végül is lehet. Nyilván azt említetted már az előző adásban is, hogy azért sokkal nagyobb bázisból válogathatnak mind Amerikában, mind a kanadaiaknál, azzal kapcsolatban, hogy egyáltalán hány lány jégkorongozik, hányan jutnak el aztán addig, hogy a legmagasabb szinten is tudjanak játszani, és hát nyilván sokkal nagyobb a hagyománya is, tehát sokkal régebbre is nyúlik vissza azért, még akár az európai országoknak is nagy ebben a lemaradása velük kapcsolatban. Igen, szerintem nehéz leírni, hogy mekkora a különbség. Talán úgy tudnám így behozni, hogy ott, amikor én játszottam az egyetemi ligában, csak a Divízió 1-es, ott van, nem tudom, 47-50 csapat. Szó szerint top ligás csapatok, míg Magyarországon például ugye 2, 3, 4, 5 talán, úgyhogy ott egy államban
körülbelül van annyi női játékos, mint egész Magyarországon. Úgyhogy... Mindent keveset mondtál. Igen. Meg mondjuk ez a férfira is igaz. Igen. Igen. Például Minnesotában voltam a nyáron edzősködni egy hetet, és tele volt a jégcsarnok, volt 6 jégpálya, mindegyiken volt jég, folyamatosan mentek reggel 7-től este 10-ig, minden korosztálytól, U10-től, a profikig, skilles, volt lőpad, minden, amit el tudtál képzelni, ott volt egy helyen, és ennyi hokis játékos szerintem Magyarországon van, mint amennyi ott abban az egy létesítményben volt. Igen, és mondjuk az hogy Minnesota, oké, State of Hockey, Igen. de ugyanez van Michiganbe, és hogyha átmész Kanadába, akkor ott is Toronto és Igen. környéke, az fullon folyamatosan. Igen. Úgyhogy szerintem ott annyi hokis van, mint például itthon Magyarországon focisból. Úgyhogy mindenki focizik itthon, kint majdnem mindenki jégkorongozik. És ebből a szempontból már említettük ugye az új profiligát, a PVH-t, amely nyilván más szintet is képvisel sok szempontból, meg egyébként is látjuk a női sportnak a fejlődését, főleg az Egyesült Államokban, hogy mekkora az érdeklődés, és az előbb arról beszéltünk, hogy ez mennyit segített mondjuk abból a szempontból, hogy felhozza esetleg az európai nemzeteket, ha még többen jutnak ki arra felé, de nem tudom, hogy mennyire növeli is a különbséget azáltal, hogy viszont akik meg egyébként is nagy szinten voltak, még magasabb szintre tudnak kerülni az Egyesült Államokban is. Igen, azért most már lehet látni, hogy például a rutinosabb játékosok is, akik úgy gondolják, hogy mondjuk ez lesz az utolsó olimpiájuk, és 32 éves körüliek, ők nekik igazából van lehetőségük tovább játszani. Úgyhogy lehet, hogy a válogatottra azt mondják, hogy nem köszönöm, és behozzák a fiatalabb játékosokat, de viszont tudnak ugyanúgy a profiligában játszani, ami szerintem óriási fejlődés, mert eddig ugye úgy volt, hogy általában, hogyha nem kerültél be a válogatottba, vagy nem voltál azon a szinten, akkor a 30-es éveid körül azért abba kellett hagynod, és valami normális hétköznapi munkát keresni, de szerintem ez jó irányba megy, hogy minél tovább tudjuk mi is ezt a profi szintet játszani. Nem akarok senkinek a zsebébe turkálni, de meg lehet élni a női jégkorongban? Úgyhogy... Meg lehet élni. Azt nem mondom, hogy minden nyáron 3-szor el tudunk menni a Bahamákra, vagy Spanyolországba egy jaktra nyaralni, de szerintem azért meg lehet most már élni belőle. És perspektíva, karrier után, vagy oda mindenféleképpen azért tanulni kell? Nyilván jó, ha tanulsz, szerintem is, azért de... még azon a szinten vagyunk, hogy mindenképpen valami diplomát, vagy valami szakmát tanulni kell hozzá, és hogy azért utána, hogy mit csinálsz, az nem biztos, hogy egy jégkorong környékén maradsz. Úgyhogy például nekem is van egy pszichológiai diplomám, amit ugye majd igazából hasznosítani tudnék jégkorong után. Közben rám nézel, tehát igen. Bocsánat, átnézek a másik. Nálad is tudod hasznosítani, ez nem mindenkedés. Elég jó alapanyag. Abszolút, de hát nagyon sokat beszéltük már arról, hogy külön szintet képvisel az amerikai és a kanadai csapat. Ők viszont egymáshoz képest azért megint egy nagyon nehezen meghatározható téma, mert ha csak az utóbbi éveknek a világbajnoki döntőit figyeljük, ott is azért felváltva nyerték az aranyérmeket, és ebből a szempontból most meg persze tudunk közvetlen az utóbbi időkből egymás ellen játszott mérkőzésekről beszélni, itt a Rivalry Seriesnek köszönhetően, de ez megint csak nem az olimpia, azért akárki akármit mond. Igen. Szerinted melyik lesz most idén? Ez pont olyan, hogy ha én most azt mondanám, hogy A, akkor nyilván a B. De én azt látom, hogy az amerikai jégkorong szövetségnél, ennél a Hockey USA-nél hasonló programot futatnak, mint a fiúknál. Tehát ott sokkal inkább épül ez a dolog, a kanadai meg abban van, hogy hát mi vagyunk a világ legjobbja, mi találtuk fel ezt a játékot, tehát majd mi megmondjuk. Az amerikaiaknál egy kicsit nagyobb tudatosságot látok csapatépítésben, meg szervezettségben, de ez nem biztos, hogy ki fog jönni. De egy Egyesült Államok, Kanada női jégkorong mérkőzés az egy olyan esemény, amire le kell ülni, meg kell nézni, mert mindig brutálisan jó meccsek. Tehát ott tényleg az van, hogy kimész, és őket le kell győzni, akármi is történjék, és mindig nagyon éles, akármilyen szinten. Pont az első világbajnokságodra emlékezve, 2014, nem tudom éppen mi volt a létesítmény neve, most éppen Vasasi Jégcentrumnak hívják, ahol az U18-as döntő is óriási meglepetésre egy Kanada-Egyesült Államok meccs volt, és valami brutálisan jó meccs volt. Tehát szerintem abban az évben személyesen kb. Az volt a legjobb meccs, amit láttam.
Igen, azért minden évben egy olyan meccset hoznak, amit mondtál, hogy muszáj megnézni, és ugye egész szezonban ezek a lányok ugye egy csapatban játszanak, ugye vegyítik amerikai, kanadai játékosok, de amikor felrakják a válogatott mezt, akkor ők nem csapattársak, nem barátok, ott harc van. Itt már a csoportkörben is erre számítsuk, mert hogyha nyilván Biztosan, jó példát akarunk mutatni biztosan. bárkinek, meg ami nagyon adja magát eklatás ebből a szempontból, mint a fiúknál láttunk tavaly ezen az NHL szervezte Four Nations tornát. Amikor a csoportkörben találkoztak egymással, hát volt hírig, na. Volt hírig, és utána a döntőből meg a hoki került elő. Tehát az elején megvolt a fizikális, össze-visszavertük egymást, ez a klasszik all-time hockey, de ez a lányoknál is így lesz, avval a különbséggel, hogy lehet, hogy nem az első másfél percben nem lesz 3 verekedés, de... Lehet, nem, de ki tudja. Nem tudom, nekem az óriási fordulat az a Szocsi olimpia volt, amikor tényleg úgy voltam vele, hogy jó, hát lesz az a női döntő, Egyesült Államok, Kanada, megnézem, az előző se volt olyan rossz, de hogy az meg, szerintem a Szocsi olimpiai döntő, ha valaki tudja, akár összefoglaló szinten is nézze meg, ott van az a nagyon híres Az időkérés című dolog, ami szerintem abszolút az első számú sztoria a női hokinak, szerintem jobb volt, mint az egész férfi torna abban az évben. Tehát ott volt 0-2-ről 5 perc alatt felállás, üres kapura, kapuvas, hosszabbítás. Igen, általában ezek a mérkőzések azért elég szorosak. Hát nem is tudom, hogy lenne egy 2 gólos, de általában hosszabbításban mennek, főleg a döntő vagy az aranyéremér. De most ugye ez a Rivalry Series-ben az USA megverte a Kanadát, azt hiszem az utolsó meccsen, azt hiszem 5-6 gólos különbséggel. Úgyhogy... Volt ebben a szériában, beszéltünk róla az előadásban, olyan meccs, amikor 10 lőttek az amerikaiak a kanadaiaknak. Igen, ja, akkor pont az volt szerintem lehet. És ugye az amerikaiak, amit mondtál, hogy inkább fejlesztőben vannak, úgyhogy hozzák be a fiatalabb játékosokat, egyetemistákat, és van egy nagyon jó kapusuk amerikaiaknak. Ugye a PVHL-ben is ő az első a statisztikák szempontjából, és a világbajnokságokon is eszméletlen statisztikákat hoz, de viszont a kanadaiaknak szerintem megvan az a büszkeségük, hogy egy ilyen meccs után vissza akarnak vágni, főleg egy olimpián, és azért ott több a rutinosabb játékos, ami lehet pont kelleni fog egy olimpián. Ha a statisztikákat nézzük, akkor a kanadaiak hozzák a top 5-ből a 3 legtöbb pontszerzőt a profiligából, úgyhogy az is egy szép összecsapás. De valójában egyébként akármit emelsz ki, ez a Kanada-Amerika, ez tényleg olyan, mint a 70-es években a Szovjetunió versus NHL válogatott, tehát akármit állítasz ki, az mindig nagyon éles. Igen, úgyhogy biztosan jó mérkőzések lesznek ezen az olimpián is. Lehet ezeknél a csapatoknál bármiféle gyenge pontról beszélni? Maximum fejbe, de azt majd az edzők elintézik. Szerintem fejben is ők elég profik. Biztos van 2 vagy 3 mentál coachuk, vagy hozzák a sportpszichológusokat még ide is a olimpiára is. Ebből a szempontból nagy meglepetés nyilvánvalóan nem várunk, azt meg nem tudom, hogy mertek egyáltalán vállalkozni arra, hogy erősöretet állítsatok fel a 2 csapat között. Tényleg ez, amit mondtál, ugye... Vagy az amerikaiak vannak, vagy a kanadaiak. Igen. Vagy fordítva. Én a kanadaiakat rakom meg aranyra. Jó, akkor én meg az amerikaiakat. Okay. Jó. Beszéltek viszont még Még egyre a büntetésről nem beszéltünk, úgyhogy azért vagyok ilyen bátor. Azt már azért említetted, hogy lesznek csapattársait kinn az olimpián velük kapcsolatban, nem tudom, hogy mennyit beszéltetek már arról, hogy ők hogyan várják itt magát ezt az eseményt, illetve te hogyan fogod követni majd itt az olimpiának a mérkőzéseit? Mindenféleképpen fogom nézni valószínűleg minden meccset. Lehet, hogy nem ezt mondtam volna tavaly ilyenkor, vagy a kvalifikáció után, de azért jó meccsek lesznek, és tényleg valószínűleg a szervezés is profi lesz, és a csapattársaim is nagyon várták most már, mióta kihirdették a csapatot, és egyiküknek ugye ott volt, hogy utolsó csatár szerepet játszott, és pont behívták, úgyhogy ő nagyon örült, és azóta is küldi a videókat az olimpiai farulóról. Fájdítja a szíved? Igen, egy kicsit mutatta, hogy milyen ruhákat kaptak.
Nagyon jó, de jó neked. Szuper Leventétől tudom egyébként, hogy olimpiai formaruhát viszonylag egyszerű cserélni. Igen? Persze. Majd ki is fogadhatjuk egyébként ezzel kapcsolatban, hogy ebben a stúdióban, de nem szeretnél nagyon komoly poénokat lelőni még a későbbiekre, de igen, tehát hogy olyan büszké hordja az olasz válogatott melegítőjét nagyon régóta, amire szerintem rá fogunk kérdezni majd még itt Szerintem kérdezzetek rá. a következő napokban. De ha már itt tartunk, a férfi tornával kapcsolatban mennyire van bennetek érdeklődés, mert az meg nyilván az nem is lehet kérdés, hogy óriási dolog, hogy végre ismét itt van mindenki az NHL-ből, és hogy olyan olimpiát láthatunk végre, az egy darab orosz válogatott nélkül, azért ezt is nyilván hozzá kell tenni, amire nem volt példa azért most már nagyon régóta. Igen, ugye a világbajnokságokon is nem volt ott az összes NHL-es, vagy max. 1-2, úgyhogy szerintem a férfi oldalon is egy nagyon jó torna lesz, és tényleg a legjobbak lesznek ott, úgyhogy élvezetes lesz nézni. Nyilván azért a lányoknál is van érdeklődés ebből a szempontból, meg szakmailag nyilván nem is kérdés. Ez a része mennyire izgat titeket? Mert nyilván persze a női meccsekben nem is kérdés, hogy nagyon fontosak a számotokra minden szempontból, de azért az meg megint valóban ennek az olimpiának a csúcsa lesz azért mondjuk akár a férfi döntő is ilyen szempontból. Hát én őszintén nem hiszem, hogy meg tudnám mondani, hogy ki fogja játszani a döntőt, azért ott kicsit Szerintem ebben nem vagy egyedül. Ott azért kicsit kiegyensúlyozottabb az erőviszonyok, mint a női oldalon, de szerintem azért lesznek meglepetés meccsek is. Az nem is lehet kérdés. Úgyhogy ezekről is fogunk beszélni itt a következő napokban, mert ha már szóba került Szuper Levente személye, a férfi torna 3 csoportjának a beharangozóit már vele fogjuk majd megejteni itt a stúdióban a következő napokban, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy csatlakoztak hozzánk, és azokat a műsorokat is végigkövetitek, hogy aztán pedig majd, ahogyan beindul már itt a csoportkör a férfiaknál is, minden este jelentkezünk élőben is majd Galussal és Levivel felváltva, hogy kitárgyaljuk itt a napi eseményeket. Lotti, nagyon szépen köszönjük, hogy csatlakoztál hozzánk. Én köszönöm. És segítettél nekünk. Galucival pedig itt a folytatásban is majd faggatjuk Levit a következő napokban a férfi torna eseményeiről, és ahogy említettem, a későbbiekben jönnek majd az élő műsoraink is, úgyhogy ha ezekről sem szeretnétek lemaradni, mindenképpen iratkozzatok fel a TVMix YouTube csatornájára, és akkor találkozunk a későbbiekben is. Sziasztok!